tagprogramot diákok és tanárok számára szerveztük azzal a céllal, hogy képessé váljanak egy interaktív játék levezetésére más tanárok és diákok számára. Megtanulnak egyrészt együtt gondolkodni, meg együttműködni, és reflektálni azokra a tényezőkre, amikre kevésbé reflektálunk az iskolában. Érvelni, csapatokban dolgozni, gondolkodni. Nem éles helyzetekben, hanem ilyen fiktív helyzetekben, de hogy mégis komolyan gondolkodva problémákról, és így együtt dolgozva másokkal. Ez két problémát vet fel a történet. Az egyik az, hogy most a diákoknak van-e joga megválasztani, hogy kitanítsa őket, a másik meg az, hogy egy diák milyen módon fejezheti ki azt. Így van. Ez a két kérdés az, amit tulajdonképpen az alapkérdés lenne, igen. Szóval végül is lehetetlen megcsinálni ezt, mert ha ugyanazt a tanárt kéri mindenki, akkor egyszerűen képtelenség. Nem arról van szó, hogy egy osztály kiválaszt, és akkor megmondjuk, hogy minket ez, meg ezt tanít, meg a másik, és akkor pontosan úgy lesz, hanem hogy beleszólás legyen, tehát elmondhassák a diákok a véleményüket, abba, hogy kik tanítanak, azon a szinten is akár kiket vesz fel mondjuk egy iskola. És van olyan tanár, akit senki semmi színen nem akar, vagy semmi áron nem akar, vagy hát akkor a tantestület, vagy az igazgató gondolkodjon el azon, hogy akkor szükség van erre a tanárra. Fizika tanárból alig van, meg kémia tanárból. Nem nagyon jelentkezik bárki ilyen állásra már, bocsánat. Olyan, hogy diákként vetetek fel a tanári oldalnak az érveit, hogy hát de ezt meg lehet oldani egyet, ez reális-e diákonnak. Mondjuk szerintem egy alapvetőbb kérdés, hogy van erre joga a diákoknak. Szerintem úgy igazából nincs, lehet, hogy fura, de szerintem tényleg nincs. Tehát önvéletlenül kapta meg a diplomáját egy tanár. Ugye az van benned, hogy nincs jogod szólni ezért, de nem is szeretnél igazából. De hogy? Nem úgy fogalmazom, hogy van-e joga, hanem van-e rá képessége. Tehát azért látunk egy csomószor, amikor diákok azért kezdenek el valakit utálni, vagy azért már tantárgyat egyszer nem szeretik, vagy azért, mert egy kicsit keményebb az a tanár, és nekik éppen ahhoz nem fűlik a foguk. Nem én ezt a saját példámban nem tudom elképzelni, szóval egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy ezt a mi iskolánkba bevezessék, mert akkor a fél tanársereg mehetne a levesbe. Eléggé sokan egyetértünk, hogy nem igazán tud jól tanítani, de tavaly még akartunk is valamit csinálni, de végül is abban maradt, hogy hát jó, hát kibírjuk, hát lesz ilyen, a főnökünk is ilyen lesz, hogy tényleg ennyiben maradt az az egész is. Mondjad. Te ezzel egyetértesz, hogy nem tud jól tanítani? Igen. Igen vagy nem? Igen vagy nem? Viszonylag igen. Gyuszi? Igen. Tényleg velem van a baj, de komolyan. A tábor pedig arról szólt, hogy összefoglaljuk azokat, amikkel eddig foglalkoztunk, és eljussunk oda, hogy egy tesztközönség előtt élesben kipróbáljuk azokat a helyzeteket, amit aztán a végleges verzióban szeretnénk használni. Mondja, hogy mi a Petőfi Sándor iskola tanulói követeljük, hogy a diákok hangot adhassanak véleményüknek, legyen joguk az őket tanító tanárok véleményezésére. Bum neki. Kritikus helyzetben akár a pedagógus leváltását is kezdeményezhessék. Engem nem érdekel, hogy hány név van ebben a petícióban. Engem egy dolog érdekel, hogy ez sürgősen legyen leszedve az internetről. Amikor az igazgató beszél, akkor mi felállunk páran a megbeszélésre, és van, aki szórólapokat szór szét a közönségben, üvöltjük, hogy de mi ezzel nem értünk egyet, és akkor páran felfutunk a színpadra, tartunk egy molinót, és arra valami szöveg van írva, hogy mi is, tehát minket is hallgassatok meg. Neked mi a véleményed? Egyetértesz velem? Igen, rád gondolok. Én föltenném azt a kérdést, hogy emberek vagyunk, vagy állatok? Emberek vagyunk. Igen, akkor úgy gondolom, hogy emberekhez mindenkinek kéne ezt rendezni. Bele kell vonni igen a világot még jobban, tehát a sajtót nyilván, de esetleg inkább egy békés interjú keretén, vagy ilyesmi, nem tönkretenni esetleg sok, nem tudom, 100 ember munkáját ez a felesleges. Igen. Lehet, hogy az igazgatónak nem fog tetszeni, de ahol ott lesz a tévé, akkor az el fog jutni, nem tudom hányan nézik az M1 híradót, de 1 millió ember. Azért az valami, nem? Egyszerűen nem találom a szavakat. Tehát, hogy itt van egy olyan lehetőség, amikor az iskola megmutathatta volna magát, ország világ előtt, kijött a tévé, a gyerekek készültek rá, és akkor mi történik? Hogy van néhány eszetlen gyerek, aki azt se tudja, hogy jó dolgában mit csináljon. És oda jön és tönkrevágja az egészet. Lehet, hogy rossz eszközöket választottak, de hogyha elmentek egy ilyen szélsőségig, akkor lehet, hogy mondjuk érdemes lenne figyelni rájuk egy picit most így egyszer. Minket minősít, hogy mi nem hallgattuk meg őket, mi mit tiltottuk meg nekik, mi hát tudat alatt buzdítottuk őket ezzel a tiltással, és utána nem tudtunk mit kezdeni vele. Menetésről gondolkozunk, akkor inkább azt nézzük meg, hogy azt a gyerekeket hogyan lehet kárpótolni, meg mi legyen velük, akik készültek a műsorral, és hát ott álltak. És
sem tudták elmondani mondjuk a versüket, a szerepüket. Itt szerintem akkor a mi véleményünk is kérdéses, tehát a petíciók alapján mi külön tartunk egy konferenciát, és mindenki szavazás, akár tehát valamilyen módon ezt majd még szabályozva, kifejtjük véleményünket, hogy mi mit gondolunk erről, mert szerintem amennyire őket érint, annyira minket is. Én másképp tekintek a tanáraimra, például máshogy tudok velük beszélni. Bennem érdekes mód mindig is volt egy ilyen gátlás, és magamban felépítettem egy ilyen falat a tanárok és köztem, és emiatt annyira nem volt gördülékeny a kommunikáció. Nem úgy, mint ellenség, hanem valahogy úgy néztem rá, hogy ő egy olyan felnőtt, aki hát igen, ő is volt régen gyerek, és nem feltétlenül emlékszik arra, hogy milyen volt diáknak lenni. Legalább azt a könnyebbséget érzem, hogy igen, végül sok mindent meg lehet beszélni, nincsenek tabu témák. Külföldön lakok, Genfbe, és kaptam ilyen tanulmányi szabadságot a gimitől, és Pestre utaztam, vagy Pestre költöztem, hogy így mindenféle színházpedagógiai projektekben részt vegyek. Használtam egyébként, tehát egy-két módszert így alkalmaztam azok közül, amiket itt ellestem. Nem azt tanuljuk, amit kéne, nem olyan a tanár-diák kapcsolat, ahogy én szeretném. Szerintem az iskola egy szar, vagy nem tudom. És közben idejöttem, és így láttam, hogy azért van sokkal rosszabb. És hogy tulajdonképpen tök szerencsés vagyok, hogy annyira nem rossz az iskolai rendszer, mert például lehetőséget adott arra, hogy itt legyek. Meg nem is nagyon kényszerültem olyan helyzetbe, ahol nekem érvelnem kellett volna különösebben. Egy tudatosítási folyamat. A diákok rájönnek arra, hogy lehet hangjuk, véleményt nyilváníthatnak, kiállhatnak magukért. Szerintem ez nagyon fontos. Ezt így ösztönösen oldottam meg, és nem tudtam, hogy én most érvelek. Viszont ez így most tudatosult bennem, és sokkal könnyebben megy már. És a tanárok is észrevehetik, hogy ebben a rendszerben őnekik is fontos a kiállás, és a rendszer felfelé a saját hangjuk megjelenítése. Az alatt a címszó alatt, hogy hát nem lehet politizálni az iskolában, ezért semmit nem beszélünk meg, és amikor rólunk is döntenek, akkor nem tudjuk, hogy mit csináljunk. A diákok felé pedig észreveszik azt, hogy van egy ilyen hatalmi hierarchikus viszony, amit nagyon egyértelműnek, meg magától értetődőnek veszünk, és itt viszont ez megkérdőjeleződik, ennek a nehézségei, problematikus jellege is előkerül, és ez is nagyon fontos.